Sziasztok, én Bobby vagyok, ez pedig itt a Gemini műhely. Egészen pontosan Hódmezővásárhelyről, a városi strandfürdőről, ahol is éppen zajlik, pontosabban utolsó órájába fog mindjárt lépni a Retro Kocka Kuckó nevezetű retro számítógép és konzol kiállítás. Ahogy felérünk ide rögtön a kiállítás szintjére, ez a Videoton Pong fogad, Videoton televízióval, srácok pedig most ültek le ide rögtön játszani, és jól is kenik. Na de menjünk tovább. Itt van egy asztal, ami elég vegyes képet mutat, rögtön látható itt ez a Television Computer System, amit mi annak idején Nintendo-nak hívtunk. Nekem konkrétan emlékszem, gyerekként ilyenem volt, pontosan ugyanilyen dobozos, ez már valami török gyártmány volt, de van még itt egyébként egy-két hasonló szőrű társa, és utána viszont már jönnek a valódi konzolok, méghozzá itt van Xbox 360, Sega Dreamcast, aztán itt vannak a Sonic, PlayStation 1, PS, van Mega Drive, Sega Mega Drive, a Classic NES, Nintendo 64, itt van pár kézi konzol, Game Boyok, illetve Sega Game Gear, PS Vita, itt van egy Sony PSP, és ami érdekes, hogy itt van egy dev kit is hozzá, ami így össze is van kötve egy PSP-vel, és egyébként még van itt egy Nintendo dev kit, ami látható, és ezen kívül pedig még két műanyag asztalnyi játék. Itt például egy Super Nintendo Star Wars, Super Star Wars, természetesen itt minden Super volt, Super Nintendo-ra, de van Dreamcast játék, PlayStation 2-es játékok, leginkább. Jó, aztán, hogy megyünk tovább, Guitar Hero, itt éppen egy Sega Saturn látható, oké, PlayStation, megy a Mortal Kombat. Jó, és aztán fordulunk, és itt is konzolok lesznek, méghozzá SNES, tehát Super Nintendo, aztán itt van egy Sega Mega Drive, még egy Sega Mega Drive, ott egy klasszikus Famicom, itt pedig egy klasszikus Nintendo, ez NES, tehát a klasszikus NES Mario-val. Menjünk át a másik oldalra, Xbox, itt valami Lego Star Wars megy éppen, hát a vibrálásért elnézést kérek. Oké, itt is egy Dreamcast. Itt egy PlayStation 2, GameCube, és egy Nintendo 64. Oké, nézzük tovább, hogy mi van még itt. Ahogy mondtam, utolsó órába léptünk, úgyhogy lassan elkezdenek majd csomagolni. Itt láthatók ilyen telefonos dolgok. Itt is van azért egy-két érdekesség. Egy-két PDA is befigyel. Jó, itt van két pénznyelő, úgymond. A klasszikus gyümölcsössel. Jó, hogy Amiga 1002-esen megy a Bomberman kivetítve, és lelkesen ütik. Itt két Commodore 64, egy első genes, meg egy későbbi, a nagyobb, egy Commodore 16. Én annak idején ezen kezdtem tanulni a Basic-et. Itt egy Amiga 500, meg egy Amiga 1002 lesz a másik, így van, Amiga 1002, az Amiga 500 az most szépen működik is. Aztán átfordulva itt már PC-k vannak, nagyon vegyesen. 286-ostól egyébként, itt van például egy P1-es. Ez egy P1-es. Ott egy szép Olivetti monitor. És itt egy 286-os. Oké.
aki már mondjuk követi Bacsist, vagy volt már BRSK ismerős lehet, ezek Bacsisnak a gázplazmás cuccai. Illetve van még egy-két laptopja, egy Sony, meg egy Fujitsu Siemens Livebook. Itt vannak a libretto is, meg van egy-két ilyen kisebb okosság, Windows CE-vel, vagy nem is tudom mi lehet rajta ezeken. Ez egy HP, az egy Ericsson, az is egy HP. Egy pár random processzor. Itt van egy Next alaplap procival, ugye ez a Steve Jobs műveknek a remekbe szabott darabja, amikor éppen nem volt már meg még Apple alkalmazott. Jó, itt egy-két hangkártya, Vibra 16, hát ilyen nem volt, az biztos. 3DFX, nem semmi. Itt van egy ilyen bővítőkártya, ebben még memória, meg processzor is rakható. 486-os, ez egy 486DX. Itt van 2 darab Voodoo. Ez is Voodoo. Oké, megyünk tovább. Cső 1.6, egy szerver, meg 7 konzol, és megy a csata ezerrel. Teljesen foglalt az összes. Itt van egy pár retro rádióeszköz. Retrosarok Peti biztosan értékelte volna ezt a részt is. És a 3D nyomtató srácok már lelkesen pakolnak, mert ahogy mondtam, kereken egy óra múlva zár egyébként a rendezvény. Oké, hát kezdcsinálónak ezt a videót már nem tudom felrakni, hiszen nem sok eséllyel érkezik ki bárki, mire ez a videó felmegy, már biztosan zárva lesz az esemény, de a jövőre való tekintettel érdemes követni a retro kocka, kuckó leendő eseményeit, és érdemes ezekre ellátogatni, mert szép vegyes a kép, le lehet ülni, lehet játszani, lehet ismerkedni, és adott esetben még üzletet is lehet kötni, nyilván nem az itt lévő eszközökre, de még az sincs kizárva. 3D nyomtató srácok egyébként adtak ajándékba, majd mutatom meg képen, de van itt például egy ilyen MS-DOS-os logó, szép nagyba. Oké, az időjárás egyébként remekbe szokott, és egy ilyen nagy totállal zárom ezt a felvételt. Sziasztok!